a Krízis Kommunikáció Meetup 8. estjén vagyunk jelenleg. A Krízis Kommunikáció csoport egy hivatalos meetup, az egyetlen az egész nagyvilágon, amely kifejezetten kríziskommunikációs témákat dolgoz fel. Ez a krízis az egy olyan terület, amiben előbb vagy utóbb mindenki belefut. Sokszor a saját bőrömön éreztem azt, hogy mennyire fontos ez a krízis kommunikáció. Én nagyon sok mindent tanultam így az életemben, másoktól tanultam, nem feltétlenül a saját hibáimon, és ezért az oktatásnak és az információnak a továbbadásnak fontosságát megtapasztaltam a saját bőrömön. Nekünk segített sokat, vagy segíteni fog, gondolom, abban, hogy egy picit a stratégiánkat átgondoljuk. Új gondolatok, kapcsolatok, olyan fajta krízisek megoldása és olyan fajta szemléletmód kialakítása, ami egyáltalán nem megszokott még ma Magyarországon. Ugye startupként mindig nagyon sok kihívás áll előttünk. Maga a krízis kommunikáció is egy ilyen, különösen nemzetközi téren nagyon sok ismeretlen piac van előttünk, amit Magyarországon nehéz megítélni, megérteni. Az ügyfeleim sokszor kérdeznek kommunikációs témát, és én itt az esettanulmányok kapcsán nagyon sok friss információt föl tudok szedni, hogy ne mondjak butaságot az ügyfeleimnek. Azt gondolom, hogy egy ilyen meetupnak az egyik nagy hozzáadott értéke, hogy sokkal kötetlenebb, sokkal jobban épül a beszélgetés az eszmecserére, mint csak egy előadásnak, egy információhalmaznak a meghallgatására. Tényleg sikerült olyan üzleti kapcsolatokat létrehoznom itt a meetupon, az előadókkal, akikkel konferencia körülmények között nem tudnék megismerkedni. Interaktív, inspiráló és klassz a téma. Az emberek felkészültek. 5 óra olyan jól szervezett, olyan előadók vannak, akik a adott témából felkészültek, nem maga az óra is persze. Általában mindig 2-3 embert hozok. Mindenképpen szeretnék máskor is eljönni. Természetesen jövök máskor is. A krízis kommunikáció, mint téma egyre fontosabb. Hát én úgy ajánlanám, és szoktam is ajánlani, hogy én voltam, tetszett, és hogy rosszul jártak, én nem értem.